A januári vásár mintájára újra becsületkasszás könyvvásárt hirdetett a Vörös Marti Mihály könyvtár. Az érdeklődők ezúttal a Budai úti tagkönyvtárban leselejtezett régi folyóiratokból, szép irodalmi kötetekből és regényekből is válogathatnak. Selejtezni szoktunk azért is, mert elavul egy állomány, mondjuk tartalmilag elavul, van úgy, hogy egy kicsit megrongálódnak a könyvek, és akkor szeretnénk újakat venni, pótolni azokat, és ezekből a kivont dokumentumokból, ami éves szinten 14 ezer kötetet tesz ki, ezekből bocsátunk az olvasók rendelkezésére elvihető, megvásárolható példányokat. A becsületkasszás jelleg miatt a könyveknek nincs fix ára, mindenki akkora értékben fizethet érte, amennyit a lehetősége megenged, illetve a becsülete diktál. Itt a Budai úti tagkönyvtárunkban ez úgy működik, hogyha bejönnek a látogatók, akkor egy polcon találják ezeket a könyveket. Most itt per pillanat 70-es, 80-as évekből található történelmi tárgyú, nyelvi tárgyú szakmai könyvek találhatók, de folyamatosan frissítik, töltik a kollégáim akár óráról órára, ahogy fogynak a könyvek ezeket a polcokat, és tulajdonképpen itt kedvére válogathat bárki ezekből a könyvekből, és hát eldöntheti, hogy mennyit ér meg neki. A vásárt a Budai út 44-46 szám alatt található intézmény nyitvatartási idejében tartják egészen február 10-e szombatig.